Kemény életet élt, Felvidékről telepítették ki, vagonokban, vagonsoron lakott 4 évig 2 gyerekkel, szóval megkóstolta a nehezét, és nagyjából mindenüket elvették, és maradt ez a kicsi ház, vagy nem tudom már, hogy kerültek ide. De egyedül volt már Zsófi néni, de nagyon helyes, 2 gyereke, unokák jöttek, mentek hozzá, és rengeteg vendég, mert híresen jó sütőasszony volt, nagyszerű süteményeket sütött, és ilyeneket is, hogy Moszkva-Uher, meg mit tudom én, ilyen faxnis finomságokat, és ráadásul Zsófi néni mindent tudott, Gödöllő az nincs messze Pesttől, de azért mégiscsak odébb van, és mindent tudott, hogy Pesten mi zajlik, milyen színházi előadás van, milyen koncertek és hol, ki lép fel és hol, pletykákat tudott, és nagyon jól tudta a lóverseny eredményeket, a lóverseny tippeket. Mondom, de Zsófi, ez honnan? Hát azt mondja, a férjem is lovas volt, a fiam is lovas, hát csak nem viccelj már. Mondom neked, mondta akkor, a hólabdát tegyétek meg, menj ki a turk, menj ki az ügetőre, és tedd meg a hólabdát. Mondom, mi az a hólabda? A hólabda egy lófiam, egy ló, aki most nagyon jól megy, nagyon jól, meg fogjátok nyerni, menjetek ki. Egy barátnőmmel tényleg kimentem a szügetőre, megtettem a hólabdát, mindent elvesztettünk. Mondom, Zsófi néni, na azt mondja, látod, ez a lóverseny. De hát annak is meg kell élni valamiből, mondta. Na és egy alkalommal ott voltam nála, ott is aludtam, és másnap reggel, ott már túl voltunk a reggelin, és ott állunk a szobában, és én valahogy az utcai, mondom, egy kicsi parasztház az utcára néz, 2 ablaka, és ott álltam az ablak előtt, és akkor azt mondja a Zsófi néni, hogy Sefferkém, így hívott, menj el az ablaktól, menj el az ablaktól. Mondom, jó, menj el, elmentem az ablaktól, és akkor emlékeznek arra, amikor tükröztünk gyerekkorunkban, napba tartottuk a tükröt, és oda világítottuk. És így betükröztek az ablakon. 1-szer, 2-szer, 3-szor. Ekkor Zsófi néni fölpattant, és azt mondta, na, kifolyt a kávé. Akkor indulok. Mondom, micsoda folyt ki? Azt mondja, hát szembe lakik Zoltán bácsi. Zoltán bácsi ilyenkor fölteszi a kávét, és ha kifolyt, akkor betükröz. És akkor én fogom a kis ezüsttálcámat, rárakom a sütemény maradékot, átbicegek Zoltán bácsihoz, azt mondja, megesszük a süteményt, megisszuk a kávét, megisszuk a snapszot, és aztán úgy felröppentjük a napot. És ez nekem úgy tetszett, annyira tetszett, és mondom, te Zsófi néni, ne zavartassa magát senki a telefon miatt, vegye föl, nézze meg, mindjárt az enyém is csöngeni. Majd erről is mesélek, hogy milyen. És mondom, te Zsófi néni, mi van akkor, hogyha nem süt a nap, köd van, vagy felhős az idő, esik? Azt mondja Zsófi néni, na ide figyelj, a farizeusok, az írástudók és a hitetlenek, meg az újságírók ezt kérdezik. Mi az, hogy nem süt a nap? A nap mindig süt, az Zoltán bácsi meg ilyenkor megcirpenti a telefont, én nem veszem föl, mert a nyugdíjas spórol, de tudom, hogy az a cirpenés az ennek szól, kifolyt a kávé. És olyan édes volt tényleg. És akkor ment. Én is átkísértem, Zoltán bácsi 91-2 éves volt, és azért nem ő jött. Szóval, hogy a játékosságot azt ezerféle módon meg lehet őrizni, akkor is, hogyha az ember... Én újra elkezdtem énekelni otthon magamba. Olyan érdekes volt. Nem, hogy érdekes volt, hanem nagyon jó érzés. Nem csak azért állítólag, hogyha az ember erős hangon énekel, és sokat, akkor hosszabban él, és egészségesebb a tüdeje. Most drukkolok, hogy ne kezdjek el köhögni, mert állandóan köhögök mostanában. És akkor az unokám azt mondja, hogy nagymama, hoztad a pipát? Mondom, hoztam. Miért nem fújsz bele? Miért nem szívsz bele? Hát mondom, mert nem veszem elő. Miért nem veszed elő? Hát mondom, mert nem használ.
És akkor ezen elvitatkozunk egy kicsit. De hogy ezt miért mondtam itt ilyen fölöslegeset? Na mindegy, hogy, ja igen, hogy az éneklés. És az éneklés meg érzem, hogy erős. Olyan jót tesz, amikor hangosan énekelek. Egy 5 lakásos házban lakunk, és múltkor jött az egyik kislány, olyan 13-14 éves forma, azt mondja, Erzsi néni, baj van? Mondom, miért kérdezed? Azt mondja, hogy annyit, mintha kiabálna. Mondom, az ének, Dorikám. De tényleg próbálom a hangosan. Szóval, hogy bármit ki lehet találni, amit az embert egy kicsit így ebből a hétköznapi, vagy nem tudom, hát tényleg sokat fáj, igen, de hát Polcálán mondtam mindig. Nem mindig, amikor ott voltam nála, amikor mondtam, de másoknak is nyilván, hogy figyelj ide, ha valami fáj, akkor arról maximum 3 percbe beszélhetsz valakinek. Elmondod, hogy fáj, befejezed, kész, váltasz, és ne 10 percig panaszkodni a leletekről, a röntgen eredményről, a pisi vizsgálatról. Nem lehet, azért nem kell. Elkezdik unni, és egyszer csak ezt unják, aztán majd téged unnak. Nem szabad. Nem lehet, és tényleg nem szabad. És amikor persze baj van, és az ember mondaná, de ez a barátnőm, ez az igazmondó most nagyon-nagyon-nagyon beteg. Az utolsó könyvemet neki ajánlottam most. És akkor azt mondja, hogy ide figyelj, temetni akarsz? Mondom, nem. De miért ajánlottad a könyvet? Hát mondom, mert nagyon szeretlek, és még sose történt ilyen. Azt mondja, hát meg is hatódtam, de azt hittem, hogy a halálomra is gondoltál. Mondom, nem. Szóval, hogy, és ő nem hajlandó a betegségéről, egy hangot sem. És aztán nem érted, hogy nekem az a jó, ha ti meséltek. Ha ti mondjátok el, hogy mi van. Mondom, de valamit mondjál. De az nekem fáj, hogy ez ritka egyébként, nagyon ritka, de én ezt tanulom a Mislei Judittól. Tanulom, hogy nem kell. Nem vagyok panaszkodós, de ezt a keménységet, amit ő csinál, az fantasztikus. Most is írt 3 üzenetet, hogy de jó, hogy arra felé jártok. Hogy viszek sok mindent viszek neki. Igen. Na, Manó, most jöjjön. Igen, azt szerettem volna. Igen. Azt szerettem volna még a játékról, hogy nagyon fontos a mosoly. Az, hogy az ember lehetőleg ne egy ilyen, amúgy is ráncos. Ha nagyon komoly az ember, ezek a ráncok, hát ezek ilyen egyenesen kivésődnek az arcra. Nem baj, ki mondta azt, hogy büszke vagyok a ráncaimra, hát ez az én életem. Hát a Kós Károly arcot megnézem, és elsírom magam. Nem attól, hogy ráncos, hanem hogy milyen gyönyörű, mint egy fa, mint egy gyökér, mint egy... nem is tudom. Szóval valóban az ember büszke lehet a ráncaira, csak hát nem annyira szereti, vagy mit tudom én. Azt is egy idős barátnőm mondta, hogy tudod, hogy tudod eltüntetni a ráncokat? Hogyha mosolyogsz. Húzz szét, figyeld meg! És ezek mindig. Itt fönt lesznek ettől, de ne törődj vele, az nem érdekes. De ezek, ha mosolyogsz, elmúlnak. És tényleg így van, ráadásul segítsetek, hogy ne hagyjam, Dávid Katalint majd mondjam, hogy most volt egy ilyen előadás, ahol a mosolyról és arról beszéltem, hogy milyen nagy erőt ad a másiknak a mosolygó arca, meg megnyilvánulása. És utána néztem, hogy végül is hogy születik a mosoly. Semmi különös. Van itt a homlokunk és a száj rész között, mind a 2 oldalon egy
izom csomó, egy ilyen rostköteg, nem is egész izom, hanem rostok, vastag rostköteg, amit nem nagyon, nem látszik, de ha mosolygunk, akkor fölhúzódik. Ez a rostköteg fölhúzza, amit fölhúz, és ebben az állapotban oxigén termelődik, vérbőség keletkezik, és egy, majd eszembe jut, hogy milyen hormon, boldogsághormon, szerotonin, így van. Én ezt olvastam, igen, hogy egy szerotonin nevű hormon termelődik, és ez jó érzést kelt. Mondhatom, hogy boldogságot, de mindenképpen jó érzést kelt, és a mosoly, és úgy elgondolkoztam, ha ez az izomrostköteg ezt csinálja, ez ugye egy biológiai folyamat, és tárgyi dolog, vagy anyagi dolog. De ebből az anyagi dologból egyszer csak attól, hogy én rámosolygok, de rámosolyogsz, ebből lesz egy ilyen transzcendens dolog, egy egészen más, egy szellemi történet. Hát a boldogság érzet az már nem anyagi, az már egy más tartományba tartozik. Milyen csoda, hogy ebből a biológiai mozgásból lesz egy ilyen, szóval nagyon különösen vagyunk megteremtve, nem véletlenül. Most mondta valaki, hogy ravasz a jó Isten, de jó indulatú. és tényleg egészen jó indulatú. Amikor a mosolyra gondolok, meg arra, hogy a másik emberrel valamilyen kontaktust teremtsünk, az különbözőféleképpen lehet. Nekem mostanában átadják a helyet átadják. Nagyon megdöbbentem én is, kicsit meg is sértődtem, de nincs olyan, hogy nem fogadom el. Mert hát nem lehet egy jó gesztust visszautasítani, nem? Hát az milyen dolog, ott áll, akkor szegény vagy. De azt figyeltem meg, a mostani fiatalok ravaszak. Ülve marad, és azt mondja nekem, leülne? És meghagyja. Nincs olyan, hogy akkor most már nagyon ritkán pattan föl, és azt mondja, hogy tessék leülni, de most már nagyon sok. Leülne? És akkor mindig ezt mondom, hogy igen, szívesen, köszönöm szépen. És akkor föláll. Nagyon sokat utazom vonattal, és hát a vonaton mindig minden megtörténik. Még az is, ami nem. De tényleg. És nem olyan, nem tudom mikor volt, azért ez már 2-3 éve volt, nagy megdöbbenést keltett bennem. Egy kislánynak, egy olyan 16 éves forma kislánytól kérdezem, állunk a peronon, hogy ne haragudjon, Szárligetnél hol kell majd leszállni. És akkor kinézett, és azt mondja, majd szólok a néninek. Mondom, kinek szól? Néninek? És tényleg komolyan, nem játszottam. Mondom, hol van itt néni? Jaj, bocsánatot kérek. Jaj, mondom, ez én vagyok. Az volt az első nénizés, és hát ez van. Úgyhogy, és nem fáj. Tényleg nem fáj, azt mondják, hogy néni. Most már van egy nagyon kedves kis kávézó, tejázó kenyérbolt, onnan hozom a kenyeret, és a lányok mindig mondják, hogy csókolom, szervusztok, csókolom, már ilyen lazán, és az egyik kislány mindig azt mondja, csókolom, Erzsi néni. És gondoltam, hogy mondom neki, hogy mi lenne, hogyha elhagynád a nénit. De most miért mondjam? És akkor úgy szépen így kibontogatja az ember magába, mert hogy nem ideje, már amikor, hogy nem kell, nem baj. A villamoson, ha az ember, és itt van a Dávid Katalin, mondtam, ugye, Dávid Katalin egy művészettörténész, nyugodjon, nem olyan régen, tán tavaly meghalt, nagyszerű asszony volt, és mondta, hogy ezt nem tudod, én mindig próbálgatom a többieket a villamoson, meg a buszon, úgy megyek, és egy kicsit után nem lépek rá a lábára, de így meglököm.
Mintha véletlen lenne, és akkor módon van arra, hogy azt mondjam neki, jaj, bocsánatot kérek, nem akartam, ne haragudjon. És neki meg módja van, azt mondani, hogy jó, semmi baj, semmi baj. Mondom, hogy soha nem mondanak mást. Hát azt mondja, azt tudod, azt beírom a többi közé, az nem érdekel. És tényleg így van, hogy az ember beírja a többi közé. Nagyon sokszor húzok ilyen nehéz bőröndöt, amiben könyveket viszek, és vonatlépcsőn nem bírom fölvinni, az aluljáróban nem bírom le és fölcipelni, és mindig megnézem a legkitetováltabb, a legvadabbul ki van tetoválva, ha van a környéken, és ne haragudjon, fölvinné, lehozná, persze, persze. És múltkor, és tényleg sosem mondják, hogy nem. Egyszer az egyik azt mondta utána, amikor fölütezik, mit tetszik cipelni, sittet? És úgy emlékszem a ilyen buszpályakba, Népligeti buszpályaudvarra, onnan indult a buszom, és nagyon bocska magas lépcső van, és nincs, nincs mozgó lépcső, és már mindenki fölment a lépcsőn, én húzom ezt, hogy fogom ezt fölvinni, úristen, és mellettem, vagy mögöttem csak egy ilyen nagyon érdekes mozgású fiatal ember jött, vékony volt, és körülbelül így mozgott, most megpróbálom megmutatni. Így jött, mondom, na ezt kérjem meg, Jézus Mária, hogy fogja ezt fölbillegni ezzel? És akkor mondom neki, alig akart megállni, de hogy bocsánat, ne haragudjon, itt jött. Mondom, ezt a bőröndöt esetleg segíteni, ketten visszük, segíti fölvenni. Azt mondja, ez egy kicsit nehéz. Mondom, hát azért gondoltam, megkérem. Azt mondja, na jól van, hozza. És amíg a lépcsőig eljöttem, addig húzta magam után. És ott ő is azért megállt, és megfogta, és ketten fölvittük, és gondoltam, győzelem. Hogy nem szabad sose föladni, és nem kell megijedni helyzetektől. Egyszer egy papírírószer, vagy milyen boltba mentem be, mert nagyon nehéz volt a bőröndöm, és valahol föl kellett még szaladnom, a szerkesztőség egy ilyen dombon van, oda kellett mennem, és mondom a könyves, vagy a micsoda boltosnak, hogy azt mondjam, ne haragudjon, egy fél órára itt hagyhatnám ezt a bőröndöt, mert nem bírom fölvinni. Aztán ne hagyja itt, bármi lehet a bőröndjében, mondom, könyvek vannak. Hát akkor is, itt ne hagyja, ne haragudjon. Mondom, jól van, köszönöm szépen, de ilyenkor nem szabad megsértődni. Nem szabad rossz kedvűnek lenni. Ez az ő válasza, ez az ő napja. Rosszul kelt föl, ilyen alkat, tényleg fél a bőrömtől, mit tudom én. És akkor nem kell. Mellette volt egy ilyen csili-vili, nem szeretem, bevallom ezeket a látványpékségeket. Gondoltam, hogy na látványpékségbe végképp nem fogják befogadni az én bőröndömet, de mondom, megpróbálom. Oda megyek, egy kislány volt a pultnál, ne haragudjon, ezt a bőröndöt egy fél órára itt hagyom. Persze, nincs itt a főnök, atya ide, bedugta a pult alá. Szóval, hogy nincs semmi baj az emberekkel, csak nekünk nem kell. Most egy rossz miatt a 10 jót sem adjon, vagy dobjam, pipáljam ki. Nem szabad. Vagy, mit tudom én, igen. A kérés. Nem szeretünk kérni. Én ezt figyeltem meg mostanában, azt remélem, meg azt is láttam, Gyimesbe például egy fiatal párnál voltunk, ott még mindig működik a kaláka, vagy legalábbis náluk. Jött valaki, be tudnád vinni a Józsinak a derekafája sürgősségére, és akkor mondta azt, hogy most nem tudom bevinni, de holnap után be tudom vinni. Azt mondja, akkor már nem sürgősség. De az látszott, hogy ezt majd meg kell oldani valahogy másképp. De tényleg még mivel jobban rá vannak szorulva a természetre, meg egymás segítésére,
15-20 évvel ezelőtt még inkább ezt láttam, de nem is ezt akartam mondani, hanem hogy nem szeretünk kérni. Az egyik, a világ is ezt diktálja, hogy old meg. Hát vannak egyszemélyes, mindenből van ilyen, old meg. Ügyesen lehet nőknek is, csavar, meg húzhatod, meg mit tudom, amúgy is erős nő vagy. Tényleg erről szól, legalábbis a reklámok nagy része. A reklámok úgy értem, hogy te meg tudod oldani, ügyes vagy, erős vagy, nem mondja az, hogy ne kérj, de a lényege ez az üzenetnek, hogy nem kell. Félünk is a kéréstől, mert azt vissza is kell adni. Meg kell köszönni. Hálásnak kell lenni. Egy kis macera van körülötte. Jobb, ha én azt majd megengem. Én rájöttem, hogy ez egy akkora átverés, és akkora bezárkózás, és akkora lenullázása és sivárosítása a kapcsolatoknak. Hát az olyan természetes, hogy azt mondom, hogy ne haragudjon, nem tudom megoldani. Tegnap előtt történt, mielőtt utaztam. Az utolsó nap minden összejött. Kocsival rohangáltam ide-oda, és a sluszkulcsom beesett egy olyan útszéli rácsba, jó mélyre, ahonnan nem tudtam kiszedni. És rohantam volna pont a beteg barátnőmhöz. Mondom, éges jó Istenem. És én nem vagyok ügyetlen, de éppen nem tudtam, hogy ott mi a fenét csináljak. És akkor beszóltam oda a kapun, hogy ne haragudjon, egy férfi kéne, meg egy kampó. Minek egy férfi, meg egy kampó? Hát mondom, az csatornarásba ott a kulcsom. És akkor jött egy férfi, és mondta, hogy ne várjon majd én. És nagyon ügyesen kipiszkálta egy bottal. Miért ne kérjem meg? És hálásan megköszöntem, mondtam neki, figyeljen ide, akkorát segített, hogy én most megölelem magát. Azt mondja, jöjjön. Azt mondja, milyen jó illata van. Hát mondom, az ember már idős, akkor már fröcsköl néha. És az illatról most gyorsan a kolbászt ne felejtsem meg. És szóval, hogy a kérés, és annyira emlékszem, hogy és a kérés megjavítja azt is, akitől kérnek. Én ezt vettem észre. Mert az adás, az sokkal jobb érzés, mint a kapás sokszor. Sokan bólogatnak, tényleg így van. Ez egy furcsa helyzet, amit nem furcsa, ez a példa, nem biztos, hogy ide illik, de nekem ez egy nagy igazolás volt. Az édesanyámat 3 évig ápoltuk. És akkor a férjemmel együtt ő még egészséges volt, és rengeteget segített, rengeteget. Anyukám nem volt egy egyszerű történet. Én ezért mindig előre és utólag is bocsánatot kérek tőle, hogy kibeszélem. De már a könyvet megírtam, ezt a Temesvári Lány című könyvet. Ő temesvári volt egyébként. És ő egy ilyen kicsi, alacsony, gyors, flott, gyorsan kijött a bajokból. Az édesapám lassú volt, magas, elgondolkodó, nehezen jött ki a bajokból. Szóval nagyon összeillettek. És az anyu 30 évig egyedül, tulajdonképpen egyedül élt, és nagyon kirándult, jött, ment, intézte a dolgait. És amikor beteg lett, soha nem akart bejönni hozzánk. Nem azért, mert nem szerettük egymást, csak az önállóságot elveszteni, és ez is az időskornak az egyik nagy leckéje. Ja Istenem, mennyit gondolok erre, hogy nem fogom tudni, mit tudom én behúzni a függönyt, már a létrára nem mászok föl. Elveszti az ember azokat a dolgokat, de megmondom, mi segít. Nagyon segít egy okoska botocska. Kampós legyen, ha lehet. Mindent fel tudok vele intézni, most még. Egy párnára letérdelek, térdekkel nem szabad a padlóra térdelni, csak egy párnára vagy törölközőre, mert azok már egy kicsit ilyen ropogós, mit tudom. Letérdelek oda, és
mindig ki tudom halászni. Még lehasalni le tudok, 4 kézláb föl szépen föláll az ember. Nem tudom a cipőmet, nem tudom lehajolni nem tudok, és ezért rendesen edzem magam, de ezt ajánlom annak, aki még egy kicsit odébb van, bocsánat a jelenetét. Általában fölrakom a lábam, de magasra, de nem ilyen magasra, a mosógép magasságára. És akkor kötni a fűzőt, ugyanígy vágom a körmömet is. Minél magasabbra rakja az ember, annál könnyebb. De erre egy kicsit ilyen, szóval az kell egy kicsit. Na és, na most hol hagytam el? Anyukámnál, így van, köszönöm. És az anyu is ilyen volt, hogy mit tudom én, ő egy kicsi faluban lakott, és akkor kimentem hozzá, együtt ebédeltünk, és elmentünk sétálni. És köti be a cipőjét. Mondom, mama, hadd segítsek. Itt leszel holnap? Nem leszel itt holnap. Akkor ne segítsél. Mondom, de most itt vagyok. De hát holnap nekem kell megkötni, akkor megkötöm most is, nem? Na ilyen volt, nem engedtem megkötni. Mi a fenének vettem ezt, miért nem egy cipőzárast, a fene egyen meg. Na de látod, félcsokorra kötöm, és akkor megy. És akkor félcsokorra kötötte, jó nehezen. És nem tudtunk ebbe sose egyezni. És ha vittem 5 paradicsomot, 3 visszaadott. 2 nekem bőven elég. Mondom, mama, de hát ez nem fog megrom. Szóval mindig ilyen volt, és amikor hozzánk költözött, és már nem tudott olyan sokat tenni-venni, nem hitte el sokáig, nem hitte el, hogyan nem tud sárgarépát pucolni, hogy nem tudja a levest föltenni. Na, de hát ez így volt. De aztán a jó humora volt, az is fontos. Volt egy kis botja, és akkor még ki tudott járni az előszobába, és a következő jelenetet művelte. Ment az előszobába, fogta a botját, és puty, minden kapcsolót lekapcsolt. Mondom, mama, miért kapcsolod le a kapcsolókat, az Isten áldjon meg? Szedd össze akkor ezeket a rongyokat. Mondom, hogy el fogsz botlani. Szedd össze akkor, de spórolj a villannyal, nem kell itt, mindenki ez a világítás. Mondom, ez egy sötét előszoba, mama. Nem érdekes, és puty, minden villanykapcsolót lekapcsol. Azt mondja, mivel kellene spórolni? Papírral és gyufával. És képzeljék el, hogy elértem abba a korba, hogy meggyújtom a gyufával a gázt, mindig ég egy gyertya nálunk, ég a gyertya. Elfújom a gyufát. A következő gázt, a gyertyán meggyújtom a gyufát, oda viszem a gázhoz. Na hát, hogy ez milyen, körülbelül így nevetnek ki az unokáim. De mondom, ez az emlékem az anyutól, hogy a gyufával és a papírral spórolunk. Mással spórolunk. Na, csak az anyu, mit tudom én, letettünk egy csengőt a kis asztalára, hogy mamuska, nyom meg ezt a csengőt, mert akkor halljuk a konyhába, bárhol van, ezt meghalljuk. Azt mondja, nem foglak titeket becsengetni, mint egy cselédet, hogy képzeled? És nem nyomta meg azt a nyomorult csengőt, egyszer se. De kitalálta a jelző köhögéseket. Különböző fokozat volt. És akkor köhögött, ezt meg kellett hallani, meg is hallottuk. És a kérés az most jön, hogy volt egy olyan éjszaka, hogy az anyu állandóan köhögött. És hát fáradt voltam, álmos voltam, nagyon fázott a lábam, erre emlékszem, és piszkosul fájt a fejem. És akkor átmentem, és mondtam, hogy mi van, Januska, az zsebkendő, a párna, megigazítottam. Visszamentem, és akkor a 4. ilyen felkelő, mi van, Mamuska, a párna, a zsebkendő. És a 4. azt mondta az anyu, hogy fiam, olyan jó nekem, ha itt vagy. És hogy az ember mennyire nem a teste dönt. Nem fázott a lábam, nem fájt a fejem, innentől nem voltam álmos, és nem akartam aludni és visszamenni, tényleg így volt. Leültem ott mellé, és úgy benyúltam a nyaka alá,
És azt éreztem, ez az egy kérése volt, és tulajdonképpen soha többé nem kért ilyet, de nekem annyira jót tett, hogy kért, hogy maradjak ott. Egyszerűen engem javított meg azzal, hogy azt mondta, hogy kérlek, hogy maradj. És én ezt örök életre meg akarom, szóval még idősebb koromra, amikor nem tudom, hogy mi lesz, ki tudja, hogy lesz, de ezt nem akarom elfelejteni, hogy kérjek tőlük. Mert a kérés az, a versben azt mondja, hogy nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem. De az ember nem úgy ad, vagy figyelmetlenségből, fáradtságból, sok mindenből. Kérni kell. A kérés az erő. Az nem gyengeség, az erő. És na, a másik a humor. A humor nélkül és játék nélkül ezek hogy élünk? Hát úgy élünk, hogy nagyon sokszor daráljuk a hétköznapokat. És az öregség és az időskor nem véletlenül mondom én ezt a szabadságot, ezt a darálást, ezt azért ez segíti megszüntetni, ha hagyja az ember. Ha hagyja. És most megint a manót keresem, megmondom miért. Ez egy átok dolog, hogy az ember agya úgy működik. Nem tudom, ezt tudják-e, 60 000 gondolat megy át az ember agyán egy nap. 60. Én szerintem nekem olyan 200-300 000 körülbelül. Mert most, amikor én ezt gondoltam, hogy ezt fogom mondani, még 4-5 dolog jutott eszembe, még akartam is mondani, hogy tegyük félre. A játék, meg a humor, igen. Az anyukámnak volt egy testvére, Hanzi bácsi Németországban. És mondom az anyunak, hát tényleg 3 évig volt nálunk, az hosszú idő. Akkor még dolgoztam, és mondom, hogy mama, elhívom a Hanzit hozzád, biztos örül, és el fog jönni. Na, a Hanzit? Minek hívod a Hanzit? A Hanzi ugyanúgy a nyakadon fog maradni, mint én. Mama, azt mondja, a Hanzival sose voltunk olyan jóban, ne hívd el a Hanzit. Elhívtam a Hanzit, megjött, nagyon jól voltak együtt, állandóan dumáltak. Csak a Hanzi néha azt mondta, hogy Mauzi, figyelj ide, én most megyek a nőkhöz. 89 éves volt. Hova mész te? Hát azt én megyek a piacra. Hát itt még lehet beszélgetni a kofákkal. Hát azok az igazi nők. Termelik, meghozzák, eladják. Na, én meg megveszem. Na. Hanzi ott volt, és egy alkalommal, nagyon nagy, jó humorú ember volt, egy alkalommal mindig 7-kor szoktunk vacsorázni, és ők ültek az asztalnál, Hanzi meg az anyukám, mi meg valahol még kertben voltunk, nyár volt, és akkor az anyukám így kopogtatott az asztalon. Na, tu Hanzi, tessék, hol vannak ezek? Te itt vagy vendég, én mégis egy idős hölgy vagyok, vacsora meg sehol. És akkor a Hanzi így fölállt, hátratolta a székét, meghajolt, és azt mondta, bárónő, fölmondunk a személyzetnek. És akkor az anyu is elnevette magát, és na, és akkor minden rendben volt, mi meg már ott voltunk rögtön. Szóval, hogy valami olyanféle humor, amiben van egy kis önirónia, meg van egy kis, az nagyon jót tesz. Én tényleg most minden előadást ezzel kezdek, hogy ez a szegény nő hogy tönkrement, és ez tényleg igaz is, meg ül is, meg mit tudom én. Szóval a játékról még nem szabad, hogy is mondjam, nem szabad időskorban sem megijedni attól, hogy az ember szabálytalan, vagy olyat tesz, ami, tudom én, nincs benne az illemkódexben. Nem mondom, hogy rossznak kell lenni, meg rosszakat kell tenni, de most elmondok egy példát. Elnézést, ez is egy ilyen kicsit profán. Egy alkalommal fiatalabb voltam még, de
ezt most is alkalmaztam egyszer. Egy nagyon tömött buszon álltam, és mint a heringek úgy álltunk, 56-os busz hátsó, mindegy peronja volt, és így álltunk, és mentünk, és egyszer csak érzek egy kezet a fenekemen. És ez jött-ment egy kicsit ott a fenekemen, én hátra néztem, ott volt a gazdája, ez egy fickó, és akkor így körülbelül így ránézett, mikor hátra néztem. És én próbáltam így jobbra menni, előre sasszézni, de mondom, tömeg volt, így álltunk, és hát nem, a kéz meg jött velem. És akkor én nem tudom, hogy mitől és hogyan, de ezt találtam ki, így hátrafordultam, és ezt csináltam. A kéz elengedett. És amikor újra hátra néztem rögtön utána, akkor ezt csinálta, hogy ez a horkantás egyébként. Bármilyen helyzetben alkalmazható. Fiataloknak is főnökkel szemben esetleg. Azért nem hülyeség, mert egyszerűen megszakít egy berögzött állapotot. És mit lehet erre? Vagy azt hiszi, hogy és akkor mi van? Vagy azt mondja, mi baja van? De akkor már nem kiabál mondjuk. Úgy emlékszem, hogy volt a Fenyő János volt egy időben a Nőklapja tulajdonosa, iszonyatosan kiabálós ember volt. Mindegy, most ezt nem ragozom, hogy milyen volt, meg hogy volt, de ki akart rúgni egy kolléganőnket, és aláírtunk egy petíciót, hogy kedves János, kedves Fenyő úr, kedves tulajdon, mindent írtunk. Végül én mentem föl, mondták, hogy ne, esetleg menj föl te. És akkor fölmentem, és a hátam mögött volt ez a papír, és ez a Fenyő János meg mondja a titkárnőm, bemehetek, azt mondja, menj be, épp ráér a János, épp evett valamit. És akkor mondom, hogy nem is volt még nálam, üljön le, Erzsi, és egyszer csak meglátja ezt a papírt, mondom, hogy hoztam valamit. Tudta rögtön, hogy micsoda. Velem levelez? Velem? És elkezdett kiabálni, most nem kezdem el itt. Üvölt, azaz én, nem a maguk, nem. És mondom, János, én ma még nem ettem, inkább adjon egy falat kenyeret. Megszakadt a kiabálás, és azt mondja, hogy miért kér, fehéret vagy barnát. Szóval, hogy olyat kell tenni, valami olyat, ami nem abban illik. És ez bármilyen, mondom, bármilyen életkorban stimmel orvos. Török Sanyi bácsi mesélte, aki egy nagyszerű Fogarasról származó író ember volt, én idős korában ismertem már meg, és Sanyi bácsi mondja, hogy tudjátok, ez úgy van, hogy amikor megy az idő, megy az évek, mennek az évek, és az orvoshoz megyek, és azt mondja, hogy jaj, Török úr, tessék jönni, parancsoljon, mondja az asszisztens nő. Majd azt mondja, a következő, mennek az évek, Török bácsi megjött, jöjjön, várjon egy kicsit. Mennek megint az évek, azt mondja, Török bácsi, üljön le, biztos fáradt. Következő évek, de egyszer csak azt mondja, csücs. És akkor én azt mondtam neki, mondja Sanyi bácsi, hát akkor drága, csücsüljön az ölembe. Szóval, hogy mindig föl lehet oldani helyzeteket, és ez nagyon-nagyon jót tesz a helyzetnek is, meg a másik embernek is. Meg mondom ezt a találós hétköznapokat, ami megy. És én ezeket nagyon szeretem gyűjtögetni, azokat a történeteket, amik megesnek, és tele van a világ csuda emberekkel.
Van még időnk? Még van. De mondom, miért kérdezem. Ez is ilyen, ide tartozik. Tisza Szederkényben voltam, már rég volt. És hát ott olyan, tudom, 7 órakor kezdtük a mesélést, és akkor mondtam, és hát 11 óra elmúlt, ne ijedjenek meg. 11 óra elmúlt, és még mindig mondtam, és akkor utána már ott maradt egy kemény mag, olyan 40-50-en voltunk, előkerült kolbász, egy kis pálinka, vagy mit tudom, micsoda, és nagyon jó volt, éjfél után indultunk haza, és én ott aludtam, és a könyvtáros lány jön, azt mondja, te olyan jó volt, annyira jó volt, van nekünk még egy egész jó előadónk, csak szegény mióta öregszik, képtelen abba hagyni. És én azóta megkérdezem, mióta már egy kicsit ilyen korosabb vagyok, hogy még van időnk. Amit el szerettem volna mondani, most megnézem a puskámat, mert rengeteget írtam össze, hogy telefon, köszönöm, szuper. Igen, ezt is fölírtam. Tessék? Kolbász! Na, milyen? Nagyszerű, a közönség. Első osztály. Igen. Tényleg, figyelnek ezt. Akkor a kolbászt mondom elő. A piacon vásárolok, és ilyen hosszú kolbászokat csinál egy Bandi bácsi nevű bácsi, kecelről hordja föl, és én azt szoktam venni, nem is keveset, 2-3-4 párat, ókor meleg lett. És igen, és egyszer fölhívtam, és mondtam, hogy tegyenek nekem félre, de nem tudják itt hagyni Pesten, mert ők utaztak vissza, hagyják itt valahol Pesten, majd érte megyek és kifizetem. Mondta, hogy a lányánál ott hagyja, majd valahol egy budai ilyen hegymenetes utcában van, és akkor onnan el tudom hozni. Na, 6 párat rendeltem, mert ide is kellett, oda is, mit tudom én. Mindig szét szoktam osztani gyerekeknek is. És piszok nehéz, mert egyrészt mondom, ilyen hosszú. Elmentem a kolbászért, Gellért hegy alatt volt ez a kis utca, beraktam a szatyromba, ennyi kilógott, az a 6 kolbász lógott ki. Veszem a vállamat, és mivel a derekam nagyon fáj, gondoltam, hogy valahol most le kéne tennem, mert én most csak egy párat ide visz, na. Megyek az utcán lefelé ezzel a kis kolbásszal, és egy nagyon kedves úr, egyszer csak észreveszem, egy idős úr jön mögöttem, körülbelül így, ilyen. Jön mögöttem, és közben így szívja a levegőt. És mondom neki, hogy visszafordulok, nem, ne haragudjon, biztos nem a parfümöm érdekli. Azt mondja, hát nem, de ez a kolbász, hát ez csoda. Mondom, hát igen, ez nagyon-nagyon finom. Tudja mit? Nálam mindig van bicska, most is van. Mondom, vágok egy darabot és kóstolja meg. Azt mondja, így az utcán, ismeretlenül? Hát mondom, ismerkedjünk meg. Mondom, most már nem vagyunk ismeretlenek. Azt mondja, ez igaz, de az utcán vagyunk. Hát mondom, ez a helyzet, ez most a helyzet. Levágtam 10 centis darabot körülbelül, megkóstolja, azt mondja, hát ez fenséges, ez fantasztikus. Hát ez, mondom, azt mondja, és megehettem? Hát mondom, a magáé. Megette, sétálunk tovább le, és mondom, és most innen hova megy? Hát drága asszonyom, a patikába megyek, egy kis gyomorsabb javító. És akkor én meg bementem egy könyvesboltba, ami ott volt a sarkon, de nem bírtam ezt a 6 pár kolbászt, és valamit egy párat kellett elvinnem valahová. Na és akkor a könyvesboltban egy ilyen nagyon szigorú kislány ült, nem is szigorú, olyan kis ártatlan, vagy mit tudom én, hogy mondjam. Mondom, hogy volna egy nagy kérésem. Tessék, mondom, hát itt szeretnék hagyni 5 pár kolbászt. Azt mondja, ez egy könyvesbolt. Mondom, hát igen, de nagyon nehéz, és majd visszajövök érte. Azt mondja, igen? És hova tegyem?
Hát mondom, ne a könyvek közé. De gondolom, van egy raktár. Igen, ott szoktunk ebéden. Mondom, szerintem tegye oda. De kérem szépen, vágjon le belőle egy darabot, jó? Nekem? Mondom, igen, ebédelni szokott. Igen, mondom, szereti a kolbászt? Nagyon. Mondom, akkor magának. Biztos? Biztos. Na, megszabadultam a kolbásztól, elmentem. Felszálltam egy buszra, ami az Erzsébet hídon vitt. Hát, tényleg így volt. Még egy pár lógott ki a szatyromból. Amikor a buszon egy nagyon édes lány, egy ilyen kitörő, lelkes, 20 éves, mit tudom én, helyes, csinos, a nyakamba borul, és azt mondja, most vizsgáztam, jó lett a hegedű vizsgám, megkaptam a diplomámat, és még magát is látom a nőklapjából. Megölel, és azt mondja, milyen illatok vannak itt? Mondom, hát a kolbász kér egy darabot. Ő is kapott egy darabot. És akkor a csonka párat, megmondom, hova vittem, a Hilton szállóba, mert ott a svájci barátaim vártak arra, hogy kapjanak egy pár kolbászt. Pontosabban a férj, aki egy erdélyi származék, és Svájcban él már nagyon régóta. És egy német felesége van, aki viszont szigorú. És talán ott ülnek, várnak, mondom, meghoztam a kolbászt. Azt mondja a feleség, ein darab pont elég lesz, ein darab elég lesz. Mondom, az jobb is, mert az már meg van kezdve. A Gábor megmondta, hogy ez a keceli kolbász. És akkor megkapták. Én visszamentem a könyvesboltba, hazavittem, hazacipeltem, és aztán szétosztottam. De olyan jó nap volt. És azért mondom, hogy a szabálytalanság, ami na, nem prédikálok, szóval az mindig jót szül. Nagyon. Mit tettünk félre? A telefon. Hát a telefon, sok évig nem volt mobiltelefonom. Még bőven ilyen gyakorló újságíró voltam. Nem szeretem. Na, tudom, hogy hasznos. Nagyon hasznos. Pláne időskorban nagyon hasznos. Szóval én most ez ellen semmit nem beszélek, de én nem szeretem. Mindegy, ennyi az egész. Nem volt mindig tantuszom, bérletem, ilyen telefonkártyám, elintéztem, igen. Na de ez farizeus dolog egy kicsit, mert rászorult az ember a telefonra. Sokszor, mit tudom, én vonaton utazok, és mondom a kalauznak, hogy kalauz úr, az a helyzet, hogy láttam, hogy telefonál, az a helyzet, hogy kellene egy telefonhívás. Hát akkor hívjon. Mondom, de nincs telefonom. Tőlem akar kérni? Ez szolgálati telefon. Mondom, hát nem tud esetleg véletlenül egy kis különbség, vagy egy kis szabálytalanságot. Azt mondja, nem tudok, hova akar telefonálni. És akkor elintézte. De az, amit el akarok mesélni, az tök